Nickelodeon Kart Racers. Elég jó volt a SpongeBob végigjátszás, illetve játszottunk már azért korábban is ilyen versenyzős játékokkal. Crash Team Racing, Team Sonic Racing, úgyhogy úgy gondoltam, elfér ez itt a csatornán. Csapassuk végig, gyűjtsünk egy újabb platina trófeát a PlayStation-re, illetve akik szeretnének, azok Xboxon is játszhatnak, és akkor teljesítsük ezt a játékot is. Itt a boltban lehet akkor venni különböző tárgyakat majd. Van multiplayer, de mi a single playeren fogunk játszani, Grand Prix, Free Race és Time Attack. Én úgy gondoltam, hogy mondjuk a Grand Prix-en végig megyünk, vagy megnézzük hány darab versenyző, illetve hány darab versenypálya van, hogy azt megnézzük. Hú, elég sok, elég sok. Hát ha a Nickelodeonost ismeritek, azokat a karaktereket, vagy azt a csatornát, akkor ismerhettek jó pár karaktert innen. Tehát itt vannak a Grand Prix, akkor három nehézségi szinten lehet menni, beginner, regular, vagy pedig expert. Na nézzük meg akkor a beginnert, a kezdőt, és akkor mondjuk kezdjük szerintem a pineapple. Így bizony az ananász kupával, és hát kivel mással, mint SpongeBobbal? Na nézzük, akkor ezek a karakterek vannak, SpongeBob, Patrick, Sandy, ők hát nyilván a Nickelodeon SpongeBob sorozatából, Tommy, Angelica, Reptar, ők érkeztek a Rugrats, vagyis a Fecsegők, Tipegők című sorozatból, Arnold és Helga, ők érkeztek a Hey Arnold című meséből, és Mikey, Donnie, Leo és Ralph, akik a Tini Ninja teknőcökből érkeztek. Jó, hát akkor szerintem menjünk SpongeBobba, hát kivel mással, és akkor be lehet állítani, hát szerintem menjünk az alapbeállítás, csak sima beállítás. Ez az első versenyünk, nézzük akkor mit lehet tenni, ó, lehet mozgatni, vagy balra jó, hogy indulunk? Jaj, ravasz, én meg, óha, na jó, semmi baj, tizedik helyről indulunk, használunk valami tárgyat, mi ez, gyűrűkön keresztül kilögnek minket, aztán tudunk a vizen is, van egy érme, egy medúza van nálam, medúzát, Jumping Jellyfish, Slime Ride trófea, köszönöm szépen, akkor amit célnak kitűzök, hogy mindegyik nehézségi szinten egy kupát teljesítsük, mert itt drifteli, oké, meg a tutorial nem volt, ez az én hibám volt, nézzük, az hátra dobta, jó, gondolom. A driftelés, jó van, akkor így paroljuk, aztán majdnem sikerült a az hátra dobta, előre fele kellett volna, Arnoldot lehagyjuk, hátra nézni, hátra lehet valamivel, vagy háromszög a boost, hátra lehet nézni, jó, akkor majd úgy teszem le, dominating, majd úgy teszem le azokat a csapdákat, amik vannak esetleg, érme, jobb alsó sarokban van, hogy hány darab érmén van, több mint 10-et lehet szerezni, ez azért kicsit még szokatlan, drift, ops, hát jó volt, nagyjából, de a hátsó kereket elkapta valami, ilyen maszlag volt ott rajta, hát ez nem volt kellemes, ott van épp a kamerám alatt a térkép, szóval oké, és jó lesz az. Én azt mondom, hogy első kör megvan, és így töltődik fel a slime-om, bal szélen. De várjál, valaki kimegy itt fölöttem. Arnold repülési képesség használat, vagy az mi volt az? Hát ilyen nincsen, ilyen nem létezik. Várjál, akkor küldünk egy, hát mit küldjünk? Ja, ez egy pajzs, ja, ez hátulról egy pajzs. Meg fogjuk ismerni akkor azokat a dolgokat, amiket fel lehet venni. De nekem a cél az a győzelem, ott eltalálták szerintem. Jó, farulunk még, és az egyenesbe, itt lesz az egyenes. Most a boost, vagy a... Miért nincs boost? Ja, jó, megvan a boost, ez az. Kilövés, teljes mértékben. Jó, első hely, dominálunk. Erre kaptam egy makkot, utolsó kör, azt mondja, hát szerintem, erre hadd nézek magam, hogy ott van. Jó, egy kis boost, ezt dobjuk hátra. Jó! Első hely, jó, hoppá, hogy nekünk jött, 10 pontot kaptam ezért, XP-t is kaptam ezért. Na második verseny, ez a Bikini Bottom, a Bikini Fenék, nézd csak, kinek az iskolája van, Mrs. Puffnak, na várja, itt akarja megszerezni SpongeBob mindig a jogosítványát, ez az a pálya, vagy mi van itt a kialakításban, nagyon jó lesz, na a slime az jó, mert így felszippantja, utána pedig
boost előre. Szóval az mindenképp érdemes használni. Jó, veszünk fel itt megint egy ilyet, várjál, ez egy bomba, amit hátra ledobunk. De hogy mikor fogja majd azt... Ja, elrabolták! Hogy az ott Plankton! Planktonnak a kezes lábasa! Óha! El akar minket kapni, de nem baj, gyorsan a gyűrűkön keresztül, tehát az rossz volt. Védőpajzs! Hátra, nehogy támadjanak, mert itt vannak mögöttem nagyon vadul. Oké, drifteli még balra egyet, gyorsan a slime-mal turbózás, aztán drift jobbra, de kicsúszok cumis üveg, vegyük elő a cumis üveget, az egy rakéta lesz. Medúza mezőkre érkezünk, glide-olhatunk le föl, oké, van egy kicsit vissza, de ülni is lehet, mi ez? Hát ez nagyon jó. Akkor a szárazföldön, a vizen és a levegőben. Jó, hát akkor ide beletettek egy ilyen mechanikát. Nem tudom pontosan mikor jelent meg a játék, de azért ott van SpongeBob háza. De ilyesmi azt hiszem valamelyik Mario-ba is volt, de talán valamelyik korábbi Sega versenyzős játékba is. Annyi viszont biztos, hogy örülök, hogy ezt kipróbáltam. Végig nyomom akkor... Ups, hogy eltalált persze? Tűnés innen, fecsegő, tipegő, SpongeBob van legelő. Szóval ennyi biztos, a Grand Prix-t végignyomjuk, megnézzük a további nehézségi szinteket, pályákat, más karaktereket is, úgyhogy jól fogjuk érezni magunkat, annyi biztos. Na nézzük a buborékfújás, hátra dobjuk le, jó, vigyázzatok, bizony, hogy vigyázzatok, mert itt jövök gyűrűkön keresztül. Ó, a harmadik körben mindig más, megnyílik valami új helyszín. Például itt akkor láttam, hogy jaj, akkor ezért volt furcsa az előző menetben is, hogy mi volt. Na jó, a lényeg, tartsuk meg az első helyet. Szóval, nem, az ott kijön. Hogy a, na várj, erre boost, szépen, vigyázz, a gyűrűkön kellene valahogy jól végigmenni, kettő is meg volt, de az kevés lesz. Letesszük akkor ezt a buborékfújót ide, aztán jött és támadott ki. Sandy! Persze, mert neki elgan a jogsia, úgy könnyű. De leestem, vagy mi volt? Ott valami lelökött. Ajaj. Sandy bemegy előre, vagy pedig odadobom a rakétát, visszaszerzem az első helyet, valami áramos támadás, slime-okat szippantózunk fel, slime, ide. Jó, még, dominating, még egy kis slime, még egy turbo, gyerünk, a jó ívet használva, BUM! Első hely újra! Figyeld, ez milyen verseny lesz! Végig, akkor ha jókázunk! Észrevettem ezeket, vagy csak amerre mutat, arra menjek? Jó, arra megyek, amerre mutatnak. Szóval, akkor itt nem mindegy, hogy merre megyünk. Lehet, hogy ott akkor a pályának vége vagy valami, de arra kell mennünk, ahol mutatja az a nyíl. Itt átugrunk, jó, vagy jaja, vagy ne trükközzünk így át. Szóval rájöttem, ezek az érmék micsodák. Figyelj, ezek az érmék micsodák. Szerintem ez az, amivel meg lehet venni a cuccokat a boltba. Team Sonic Racingben volt elég jól kihasználva ez. Ott úgy kellett költeni ott is úgy a gyűrűket, vagy micsodákat, a kapszulákat úgy kinyitni, valami olyasmi volt, annyit tudok. Na de ott véletlenszerű volt, hogy mi az, amit kapunk. Itt pedig akkor az érme szerint, hát mit tudom én, 100 érme kell egy újfajta csónakért, akkor meg lehet venni. És ahogy azt láttam menübe, de majd visszamegyek és megnézem a Grand Prix után, megnézem, hogy akkor mit tudunk mi venni? Mi az, ami kitelik? Érdemes-e? Mennyit változtat? Szóval izgalmas lesz ez. Még jelenleg második körben vagyok, 24 érmém van, úgyhogy ja, lehet gyűjtögetni, mert például a Crash Team Racingben úgy van ez, hogy 10 darab bumpa gyümölcsöt tudunk szerezni, na de az akkor azon a pályán belül ott, akkor gyorsabban megy a kocsi, de annyi. Tehát, hogy ott nincsen azon kívül változás, sőt, ha elveszítjük és nincs nálunk 10 darab, akkor az nem is ér semmit, tehát akkor nem megy gyorsabban a kocsi. Szóval ez érdekes mechanikák, annyi biztos. Na de, ami célunk, akkor gyűjtögessük az érméket is, de szerintem először az a fontos, hogy megnyerjük ezt a kihívást. Újabb első hely, Stoop Kid trófea. Már majdnem megvan a kettes szint. Itt vagyunk a negyedik versenyen, de hogy ez itt milyen dimenzió, vagy hova kerültünk, az nagyon jó kérdés. Azt sem tudom, hogy ez most
Még Nickelodeonos meséből jönne a pecsekőti begelyököl, szerintem még ilyenhez gyerekek. A SpongeBob ott nem ismerek ilyet. Ez akkor Tini Ninjas lenne, hogy eljöttek ebbe a dimenzióba, vagy hogy mi van itt? Mert hogy van még a Hey Arnold, hát az is durva szerintem ehhez. Szóval érdekes a helyszín, lentebb. Mit? Elrabolod? Hogy az a elrabolós? És ide előre kerültök? Hát erre nincs ilyen! Erről nincsen szó. Hopp, egy parolás, mert erre mutat nekünk. Aztán ott szurkoltak szélen valakik, mert a kincses ládából mit kapok? Egy védelmi pajzs, jöhet mindenképpen, ne találjanak el. Slime time, jöhet egy kis slime, szedjük föl, minél többet. Hú, ez multiplayerben, de komoly lehet, hogy gyűjtjük a slime-ot fölfelé, annál is odafigyelni, hogy boostoljunk. Szóval, ja, nem is olyan rossz ez. És akkor milyen lesznek még a további részek, ugyanis a pizza, ez a pizza, ugyanis van második része, azt tudom, de elvileg jön még harmadik rész is, úgyhogy lehet arról is szó. Mit gondoltok erről? Ezzel pedig egy tökéletes befejezés. 4 verseny, 4 első hely. Ennél többet nem lehet tenni. Nézd meg, hogy mi a ranglétrán a hely. Mindig első voltam, mindig 10 pont, így 40-nel zártam. Plusz szintlépés! Na szóval, akkor a 2-es szinten vagyok, de valami jutalom a szintlépésért? Egy victory lap? Ezt arra kapjuk? Vagy pedig arra, hogy a Grand Prix-t megnyertük? Na most melyik? Ó, kapunk egy perc. Ó, mi a? Egy perces győzelmi? Várjál, az mi volt az? Várjál, hadd még? Nem ad, vagyis nem ír semmit, hogy mit kapok, hogyha megszerzek egy lár... Micsoda? Ez volt a... Mi ez a győzelmi kör? Aizen, mi? Figyelj, ez mi? Ja, kaptam egy jutalmat, egy paint job színezet. Ja, 4, oké. Aztán jet skit kaptunk, aztán plusz 50 érme, és plusz 100 érme. Oké, tehát akkor ezt a 4... Ja, értem. Szóval igazából next race. Van még rész, vagy pedig? Itt van még egy győzelem. Erről van szó. Dobogós helyek. Harmadik Donatello, második Arnold, és az első hely megkapja a slime-ot. Így bizony 40 pont. A boltba bejövök, 274-en van, és akkor itt lehet vásárolgatni. 500-ba kerül ez, és ott vannak a statisztikák. Plusz 2 irányítás, plusz 1 sebesség, plusz 4 slime irányítás, tehát lehet itt változtatni, lehet itt vásárolgatni. Viszont azért vannak változó, hogy mennyibe kerülnek. Tehát 182-en 500, tehát ez tényleg változó, hogy mennyibe kerül. Biztos van valami jó kialakítás, de annyit tudok, hogy akkor a Grand Prix-ből a solo módban beginneren teljesítettem ezt. Ott van a kis három csillag, látod a három csillagot? Mert itt szürke még, ott meg buff, zöld, pipa, akkor vissza. Megyünk egyel nagyobb nehézségi szintre, regulár, másfeles szorzóval. Ezen belül még nincsen sehol csillag, tehát újra kell játszani, tehát háromszor kell végignyomatni a kupákat. Én azt mondom, hogy akkor menjünk a glove. Ez is a szerintem a spongyabobos. A kéz. Jó, és akkor most, hát hogy ne csak a spongyabobos karakterek legyenek, mert tudom, hogy én most amiatt kezdtem el úgy nagyjából. Én azt mondom, a dobogós második helyen Arnolddal fogunk menni, és vele próbálkozunk. Amit feloldottunk, azt mondjuk megnézzük, hogy be lehet-e állítani, vagy pedig, hogy van-e más esetleg. Itt lehet változtatni. Akkor nem a stockot, tehát nem az alapot használom, hanem itt akkor a turtle van, és a paint jobból a turtle van. Spoiler engine és tires azokból még nincsen nekem más, úgyhogy így vagyunk kész. Oké, trófea. Első versenyünk egy játékboltba hoz minket. Na gyerünk, akkor induljunk szépen. És akkor nyomjuk ezt a pályát is. Ez szerintem a fecsegei tipegőkei, de Arnoldék is lehet, hogy ide eljöttek. Akkor meg tudjuk, és meg tudtuk, hogy mi a helyzet. Látod ezt a repülős dolgot? Neki, és ezek szerint akkor mindenkinek külön power-upok vannak?
Mert ez akkor hatalmas újítás, vagy hát nem biztos, hogy újítás, de ez itt új dolog. Vagy lehet, hogy csak egy-két power-up van, mert az előbb jött ez a bomba, amit hátra dobtam. Az viszont volt spongyabobnak is, de az a repülés az nem volt. Tehát az lehet akkor van néhány ilyen power-up, ilyen eldobni való, ami csak a karakterre igaz, tehát hogy csak ő használhatja. Valami meg vegyes, például ez, hogy így ledobom az olyan buborékfújót, az fix, volt spongyabobnak is, de mondjuk spongyabobnak volt az a medúzák segítsége. Lehet, hogy az is valami extra volt. Itt viszont Arnoldnak volt akkor azok a galambok, felemelték, és lehet, hogy egy kicsit gyorsabban is ment. A cumisüveg az is fecsegő tipegőkös, de az mindenkinek elérhető. Ha előjön valaki, buff, kilőjük, és eltaláljuk, hát igen. Na, nyomjuk egy kis slime turbót, mert ez is egy érdekes dolog, ez a slime turbózás, hogy át kell menni ilyen zöld slime-okon, és azzal feltölthetjük. Na de, a nehézségi szint az befigyel. Látod, hogy előznek lefelé, az előbb is azért viszonylag egyszerűen le tudtak előzni, úgyhogy driftek és slime turbózások, boostok használata itt kötelező, én úgy érzem ennél a nehézségi szintnél. Ahanyadik leszek, annyi leszek, restartolni úgy közben szerintem nem lehet ilyen Grand Prix-en belül. Hogyha újra kezdjük az egész Grand Prix-t, akkor az biztos benne van. Utolsó kör, itt vannak a nyomomba. Befordulok, boostolok, a másodikat nem tudtam kielőzni. Vagyis, na, én lettem a második, nem beszélni se. Újra egy ilyen hajós versenyről van itt szó nekünk, úgyhogy menjünk. És akkor, hát a bójáknál lehet, hogy úgy kell irányítani, de itt nem látok bójákat, csak külön oldalt, hogy mutatják, merre kell menni. Bikini fenék rák, uram, ott van nekünk a rozsdás rákoló. Vannak nagy aknák, bombák, amiket ki kell szerintem kerülnünk, de a helyzet az, hogy én itt kerülök még jobban, szerintem, azért viszonylag jobban, szűkebb íven, mert ha úgy megyek, akkor talán nyerhetek. Donatello, Donnie volt az első, tehát hogyha én ő előtte végzek, az jó lenne. Ez a cél, illetve hogy ő minél hátrébb kerüljön, de ahogy én látom és veszem észre, ő megy ott legelől, nem? Ő van ott, szóval egy az egyben le kell neki. Na most ilyenkor mi van? Level up, vagy mit ír? Most mit ír? Játék befagyott, vagy hogy van? Várjál, hogy 10-9, ki fogok esni, vagy mi van? Vagy a... De ne, tehát hogy jöttek a medúzák és nem láttam. Hogy akkor most mi történik? Az utolsó kiesik? Most az van? Ja, a reptár, jó, akkor a reptár az kiesett. Jó, hát semmi baj. Gondolom én, vagy hát igazából neki baj. Akkor itt használjuk, ez az. Jöhet, és itt nyugodtan lehet. Gyerünk balrább, kicsit jobbra, itt nehézkes az irányítás. Vagy az itt magától vinne. Várjál, boostolunk itt széle. Első hely, megint széle. Gyűrükön keresztül, jó lesz. És akkor utána esnek kifelé. Tehát akkor ez nem körverseny, vagy hát körverseny is, de egyébként esnek is kifelé az emberek, szóval. Megtartjuk ezt a cumisüveget, ami egy rakétának felel meg. Nekünk, én úgy gondolom, aztán Donatellót őt kellene kiejteni leghátulra. Győzzétek le, ne! Pont itt a vége, úgyhogy mi leszünk az elsők. Ez az, megvan akkor ez a versenyünk is. Így lettünk fej-fej mellett, 19-19. És akkor őt rakja be elsőnek igazából, aminek nem örülök, de hát ez a helyzet. Megint itt vagyunk akkor egy hajós versenynél, és megint, vagy nem megint, hanem amit itt mondja, hogy vigyázz, arra menj, amerre mutatnak a bóják. Tehát itt most a bójákat kell követni. Én nem megyek az érmékre most már, mert itt örülök, hogyha egyáltalán sikerül győzedelmeskednem. Fej-fej mellett vagyunk. A helyzet az, hogy kettő versenyen vagyunk túl, még kettő verseny van hátra, csak Donatellót azért az le kellene győzni. Megint akkor egy ilyen hajós ez a kihívás. Ugyanúgy szerintem három kör, csak egyszerűen, mint a mindenki ellenem lenne. Látod? Most itt alig lehet látni, vagy ide, aztán ide. Mindig hányan találnak elfelé, szinte csak ellenem driftelni viszonylagosan lehet, de nem érzem annyira erőteljesnek. Elég rövidnek tűnik nekem ez a verseny, viszont egy kör, amit akarok mondani. Donatello van legelőni.
Hogyne már, mindig ő. Neki valami denevér szárnyal repül előrefelé, na hát ezért. És ott mellette Sandy menne, győzd le! Csak hadd legyek én elől. Tehát az a cél, hogy Donatello előtt érjek be. 4 lehetőség van hátra még. Ja, mert rossz irányba mentem. Kiesett Rafael? Donatello, Donnie senki. Nem tudom, ezek a nevek mi, hogy Donnie, meg Ralph, Mikey, tehát hogy én még a régi meseit néztem, a 2000, nem tudom, 3-as, 4-es körül, mert jött egy új, ilyen hosszabb animációs film, teljes másfél órás, az 2007-es volt, azt hiszem. Na jó, nem az a lényeg, hanem az, hogy harmadik kör, első hely, úgyhogy nyerjük meg. Donatello kiesett, ott volt az X, Donatello-ra X volt. Ott nem tudom miért, vagy hogy, de lehet, hogy rosszul ment mindig a bójáknál. És ezzel első hely is megvan, meg hamarabb is kiesett Donatello, úgyhogy ez most egy nagyon jó, eredményes verseny volt. Tehát akkor úgy jutottunk be, hogy Donatello 8. ezzel pedig 29 pont, easy. De azért még ott van Donnie alatt a 22-vel megint. Hát ez nem hiszem el, hogy... De most hova kerül? Vagy ez olyan, mint egy ilyen Viktor is van, hogy ez... Ja, most jövünk ki. Oké, okay, na nézzük, ez itt a... Fú, milyen hely? Ez valami spongyabobos. Ja, hát ez a spongyabobos kikötő és ottani vidám park, ahol Patrikék fent ragadtak a körhintán, vagy nem a körhintán, az óriás kereken. Az a rész, meg amikor fogják azt a kesztyűt, mint egy ilyen felfújt lufit. Szerintem ez arról szól ez az egész világ. Na jó, akkor driftelgessünk oda-vissza. Elég kanyargós a pálya, viszont nem az egész olyan vízi, tehát nem csak hajózásról van szó, hanem szárazföldi előrehaladás is van még, úgyhogy jó lesz, tegyünk le egy bombát, aztán, hát hogyha így állunk, akkor érméket szerezhetünk, és vissza a slime-ba, második, jó, tehát akkor a slime-mal van így vége egy körnek. Hogy került oda? Hogy került oda előre? Én... Még kanyar, vagy volt egy levágó? Volt valami levágó, és ő került, akkor így... Ja nem, attól még én vagyok az első. 38, Donatello, hű, going strong. Itt a következő második Grand Prix tábortűz, az nincs. Viszont a trófeát, az mi kapjuk, az aranyat, mert mi voltunk az elsők, második Donnie, harmadik pedig Leo. Ő nagyon szeretne, Donnie nagyon szeretne jönni, úgyhogy single player Grand Prix, és akkor menjünk az experten. Remélem, hogy akkor Donatello expert, de lehet, hogy előtte venni kellene valamit a shopba. Megveszem akkor a Metal Reptar Engine-t, jó, és majd ezt beállítom, illetve megveszem a Potato Clock Tires, így. És akkor jött az expert, na ez egy nehéz lesz, és megyünk le, akkor Super Cup, megyünk a föld alá, és tudjátok, kivel fogjuk nyomni, Donnie. Ő nagyon erősnek tűnik nekem, ugyanis két Grand Prix-nél mindkettőnél dobogon volt. Potato Clock Tire, Stock Engine-hez Metal Reptar Engine, aztán spoiler, még nem tudtam venni, Turtle van Jetski és Turtle van Paint Job. Nagyon furcsa az a kerék, nagyon nem tetszik nekem így, viszont ez van, tehát ez van. Na izgulok akkor, hogy lesz, mi a helyzet. Már is boosttal indulnak, én pedig ezzel a potato kerékkel lássuk, hogy sikerül-e győzedelmeskednem. Ez egy spongyabobos pálya, attól függetlenül, hogy a sewer, vagyis a mocsár, vagy hol a mocsár, vagyis a föld alatti részletre fogunk majd kitérni. Szerintem a további pályákon, vagy hát legalább egy pálya lesz. Lehet, hogy az utolsó, úgy ahogy volt esetleg korábban. Aztán akkor itt nézzünk egy turbózást, nézzük megint a plankton támadást. De ez most kicsit hasonlít már egy meglévő pályára, de fel van turbósítva másféleképpen bizonyos szinten egy támadás ide. Jó, ja, igen, ez Mrs. Puffnak a sulija. Tehát akkor kisebb-nagyobb változások vannak a korábban már játszott pályákon, szerintem legalábbis. Itt úgy tapasztalom. Jó, akkor Reptar van nagyon elől, második körre. Ezt kellene valahogy megváltoztatni. Slime-oljunk fel egy kicsit, slime time is jöhet. Aztán dobás, ötödik hely, ez gyenge.
turbó, kilökés, és aztán jöjjünk ide, itt leérkezem a harmadik helyre. De mi, én hogy jobb a spoilere szerintem? Egy rakéta nálam, én kilövöm oda előre, bú, majdnem, itt vannak a denevér szárnyak Donnyval, akkor ez egy olyan különleges power-up, amit fel tud venni, vagyis hát ki tud sorolni a játék egy olyan úgy, meg egy olyan támadás, védelmi burok, ez igen, jól beadta. Első hely, most már csak fejezzük be így első helyként, de nem igaz, hogy eltalál megint, én visszadobok oda egy támadást, gyorsan gyűrűkön keresztül, második hely, ki van ott elő, gyorsan gyűrűk, de mellé, jó lesz még attól lehet, line ide, egy driftelés és boostolás, még egy drift, egy makkoda, Patrik, nem igaz, hogy volt, Tinés, hátra, első hely, itt egy drift, ott az első hely nekem, hadd nézem hol vagy, gyújj le, ne leülj le, ne leülj, második verseny, jó, ismerős, jó, szerintem már a pályák azért, nem azt mondom, hogy egyáltalán nem újak, hanem azt mondom, hogy van bennük átfedés, én ezt mondom, jó, kilövés, Patrik a célszemély, őt kell nekünk tehát őt kellene nekünk figyelni, mondom ezt így, hogy figyeljük, hogy merre jár, hogy hogyan jár, és mindenkit uszítsunk rá, mert nekünk kell nyerni. Ránk nyomott abra a potato kerekekre, na majd ledrifteljük még. Jaja, szép kis driftelgetés. Jó, slime time. Na, a szélső, külső sávban nem a legjobb, de a boost-tal vissza lehet hozni. Most itt maradjunk, akkor a belső sávnál át a másikra drift ide. Jó, tehát lehet, hogy hasonló a felépítés, de az útvonal az azért másabb, és emiatt izgalmakkal teli lehet. Ez is. Jó, úgy látom valamilyen szinten le vannak maradva, hogy a térképen figyelem, csak ilyenkor a játék akkor meg adja nekik az ilyen bántó csapásokat, hogy el ne húzzak már előre. Hát igen, kár érte. Jó, jó, ez egy jó kis első hely volt. Hiába, hogy csipegettek engem, nem tudtak leelőzni, úgyhogy első hely. Megvan akkor a hármas szint, akkor most megint jön egy victory lap, vagy majd a Grand Prix végére adják. Na, jön ez most. Menjünk és akkor szerezzünk. Egy percünk van négy darab dobozt, vagy hát ládát megszerezni. Illetve szerintem az a célja még ennek a 60 másodpercnek, hogy érméket gyűjtsünk össze. Mert miután megvan a négy kincses láda, utána befejezi, hogy jó, ez ennyi volt. Nekem annyi is elég, adjad, mi van benne, 100 érme, még 100 érme, 50 érme, és van egy Jolly Oli Ice Cream Paint Job, egy színezet. Jó, itt vagyunk akkor a Reptár pályáján, figyelj, tehát ott van Reptár, figyeld, ott van. Azt mondta a játék, hogy aki utolsó, az majd ki lesz dobva a meccsről, szóval utolsók ne legyünk, mert akkor az nagyban gyengíti az állásunkat a ranglétrán. Amit észrevettem, hiányzott valami, és már érzem, hogy mi hiányzik. A Team Sonic Racingben is, és a Crash Team Racingben is, amikor itt történnek valamik, tehát hogy leütnek, boostolsz, farolsz egy királyat, akkor Crash, Sonic és akármelyik karakter mond valamiért, hogy jahú, ez az, hú, boost, vagy bújá, vagy ilyen dolgokat. Itt pedig csak a bal alsó sarokban bukkan elő egy felirat, egy mondat, és egy emoji, vagy hogy így mutatja, hogy milyen arcot vágnak. Tehát annyi. Tehát, hogy nincsen se, lehet, hogy gacha, itt van, hogy megvagy. És akkor ezt nem mondja senki. Tehát, hogy itt csak felirat van. Itt csak felirat van, hogy miket mondanak a játék, vagy hát nem a játékosok konkrétan, hanem ezek a karakterek. Na és ez hiányzott, amikor így figyeltem a játékot, hogy fú, mondom, jó, de érdekes minden, de mondom, valami, mintha hiányzik. És az hiányzik, hogy történjen egy kis hang, tehát hogy szólaljanak meg a karakterek. Tehát nem kell nekem olyan nagy extra, mert a Crash Team Racingben nem, hát vannak mondatok, de például ha Crashre gondolok, ő nem ad ki semmilyen mondatot. Hangot az ad ki, de azok csak ilyen sima hangok, tehát nem olyan extrák. De
itt akkor ilyen egyáltalán nincs, tehát semmi öröm, semmi szomorúság nincs, csak azok a kis jelölések. Na és most én kiesek, mert én vagyok utolsó helyen, vagy mi a helyzet, negyedik hely, vagy még éppen nem. Na de most, ja még van egy mögöttem, jó, hát nem tudom mi történt itt, a csónakkal nem vagyok valami jó. Én fogok kiesni 3-2-1, ja nem? Vagy csak nem nyomtam a boostot, lehet az volt a legnagyobb baj. Hát akkor most használjuk el a boostot, és akkor úgy legyünk elsők. Lehet nem figyeltem, úgy beszéltem, hogy már is első hely. Ez volt a baj. Nem használtam egyáltalán a slime boostot, szerintem ez volt itt a gond. Jó, akkor vegyük elő még egy ilyet, fordulunk be, és ez itt a célegyenes kilövés a célegyenesre. Szaltózás, és így, itt is meg... Mi? Mondom, itt... Ki jött be előttem? Nem is látszódott senki. Csak úgy repülő, Miki. Egy móka Miki. Itt vagyok. Super Speedway című pálya a Crash Team Racingből. Na jó, nem. Ez nem az. Ez kérlek szépen a Super, ami ott a... élőhelye. Hát igen, itt laknak elvileg Szecskamester és a technősök. Szóval meglátjuk, hogy Doninak sikerült összerakni, vagy ne jó, én raktam össze, hát még nem volt annyi érmém, hogy valami nagyon király outfitet összerakjak, vagyis hát a kocsira gondolok itt outfit képpen, hogy egy jó kis setupot, kombót összerak... Hoppá! Ott volt egy levágó, tehát azt akkor érdemes lenne majd jobban figyel... Új, itt bomba lesz, ja nem, kikerültem szélen, itt megint szélen kikerülök. Jó, aztán ebből szerintem meg lesz az első hely a Grand Prix-be, de nem biztos, hogy ebben a versenyben meg lesz. Mert azért itt látod, itt jönnek, csipegetnek, bántanak, úgyhogy ez még kétséges. Minden esetre én megteszem, amit tudok, itt elő vagyok. Egy szecskamestert láttam volna valahol, de itt odafent nem tudom, kik szurkolnak. Öltönyös emberek, vagy zúzó, sincs itt semmi utalás. Ja, de ott van, ott volt középen zúzó, jó. Odafent zúzó, ott volt középen. Csak azokat, ott a levágó, oké, akkor azt is észrevettük most már. Csak nem használtuk ki, és emiatt bekerült előre, ki az Miki. Nem igaz, hogy itt poénkodol, itt nekem már megint tűne és hátra. Én leszek elő, úgyhogy nézd, meg itt van mellettem. Alig látszik. Most akkor forduljunk be ide, kilőve, jó. De Subway. Jaja, ez volt a Subway. A metron közlekedtünk, igaz? Oda kellene előre dobni neki egy támadást, de ha nincs támadás, akkor jöhet a boostolás. Boost, és menjünk ennek neki, még egy boost, kösz, hogy nekem jöttél és előre lögtél, mert ezzel dominálunk, és ezzel győzedelmeskedünk első hely. 39 pont nekem is, Patriknak 32. Jól van, itt a trófea, itt van a pódium. Első hely Doni, második Patrik és harmadik Reptár. Így egy Doninak miért nem volt ott foga? Mi történt vele? Olyan volt, mint ahogy fekete kihagyás lett volna. Én úgy tudom, hogy van foga. Tehát akkor ilyen a Nickelodeon Kart Racers első játék. Én ennyit készítettem ebből, kipróbáltam a nehézségi szinteket és a Grand Prix-ket. Megmutatnám akkor a Team Sonic Racing-et, hogy az milyen, itt a lejátszás lista. És hogyha szeretnétek, hogy a második játékot is próbáljam ki, így egy ilyen kompakt kis videóba, amiben játszok vele, véleményt mondok, és ti is láthatjátok, illetve ti is belemerülhettek, ha szeretnétek, akkor... hozzászólás ide, találkozunk legközelebb!